figyeljetek egymásra, ez annyira fontos lenne, hogy figyeljünk egymásra. Érted? Többi baromból van 7 milliárd belünk, csak ennyien vagyunk, 15 millióan. És ez egy nagyon minőségű maga magyar. Ha mi sem figyelünk egymásra, akkor hogy várjuk el, hogy figyeljenek ránk az emberek? Vagy figyeljenek ránk a világból? Tehát ez az, amit ugye meghirdettem körülbelül egy évvel ezelőtt, ez az új szövetség. Tehát ugyanezt kell felépíteni minden szinten. Legyen ez egy tévé, legyen ez egy faluközösség, legyen ez bármi. És három tök egyszerű alapja van. Test, lélek, szellem szinten. Mások az alapok mégis egybesimulnak és ugyanoda visznek. Tehát fizikai szinten az élet szolgálata. Értitek? Akkor megláttalak titeket, rögtön az villant az eszem, hogy basszus, hát egy óra alatt egy erdőt elültetnénk. Gyönyörű idő van, de komolyan mondom, gyönyörű idő van, Magfalván ott vannak a hat aranykoronás üvék, sivatagi földek, figyelj, egy ilyen brigáddal azért lehetne már, és nehogy azt higgyétek, hogy nem esne jól egy kis paraszt wellness, ugye? És közben lebarnulnátok ingyen, turbószolárium, stb. Na, aztán, tehát fizikai szinten meg kell próbálni az életet szolgálni, mert csak az élet teremt értéket. És pontosan az a bajunk, és ezért beteg mindenki, és ezért boldogtalan, mert nem tudjuk az életet szolgálni. Nincs kis csirkénk, nem sütünk kenyeret, nem ültetünk semmit. Figyeljetek, úgy lehet örülni egy növénynek, el nem tudjátok képzelni, amikor kidugja először a fejét, és hogy hol van, mely bolygón, stb. És gyönyörűek vagy, amikor megszületik egy kis bárány. Ezek olyan örömök az életben, és kimarad az életetekből. Kimarad. Ti magatok rekesztitek ki, nem a háttérhatalom, a saját lustaságotok. Na, tehát fizikai szinten az életet kell szolgálni, teljesen mindegy, hogy mekkora léptékben. Még egyszer hangsúlyozom, a lépték nem fontos, nem fontos. Legyen, figyelj, ha más nem, a saját balkonládádba csináld meg otthon. Teljesen mindegy, hogy ha van a lakótelepen a 10-en, ez egy lépték. Ha ezt kinövöd, úgyis kapod a következő játszóteret. Hát hány ilyen levelet kaptam, hogy ilyen totálkáros emberektől már leírták magukat, depressziósak voltak, minden bajuk volt, és akkor elkezdett, ugye mondtam, hogy legyen már egy balkonládát, és elkezdett egy balkonládát, azt kinőttem, a saját tanyája van, és haldoklott a faszi. Saját tanyája van, megtalálta a társát, ugye, mert társ az mindig a célokhoz jár. Hát ezért van ennyi társtalan, mert nincs célod, hát mihez vársz társat? Társ az mindig a célhoz jár. Célhoz mindent megkapsz, pénz, fegyver, paripa, mindent. Ha valakinek ezek visszavonódnak, az egy jelzés, hogy céljaiddal valami nincs rendben, tedd rendbe. Ilyenkor jön a bakancslista, előveszi egy A4-es papírt, azt mondod, hogy ezt még szeretném elérni az életben, mintha tényleg ez a baj, hogy az emberek csak az utolsó pillanatban hajlandók úgy élni, hogy kéne. Akkor meghallják, hogy rákos vagyok, az van még fél év, az beszarnak, az gyorsan lezongorázzák azt, hogy mit kellett volna egy életbe csinálni. De miért kell az élet végén megcsinálni azt, amit az élet elején kellene? És ebbe is kéne segíteni például ennek a kis szervezetnek, szerkezetnek, valaminek, amit csinálunk. Aztán nagyon fontos, tehát ez a testi szint, ez a fizikai szint, lelki szinten egymás segítése. Tehát ez a verekedő betyárok, ugye a Papp Gábor elemzéseiben szokott ez szerepelni, hogy a két betyár áll egymással szembe, és természetesen nem verekszenek, hanem leteszik a puskát a lábukhoz. Tehát árthatnék a másiknak, nem azért nem ártok, mert nincs eszközöm, mert gyenge vagyok, mert fogatlan vagyok, hanem azért, mert úgy döntöttem, hogy nem ártok, nem buzizom le, nem zsidózom le, nem jelentem fel az APEC-nál, hanem letettem a lábhoz a fegyvert, nem ártok a másiknak. És a még nagyobb dolog emellett, hogy tisztelgek a másiknak, és a két emberből, a két fokosból, fokosommal, ugye a Szent Fegyverrel tisztelgek, és a két letett puskából, és a két felemelt fokosból, hogy tisztelem a másikat, mert élőlény, mert magyarnak született, nem följódlizni az Alpokba, az a legkönnyebb pálya, itt. Érted? Tehát a más nem, ezért tiszteld a másik magyart, ugye mindenki oda van a kulturális kreatívokért, ugye, hogy mekkora, micsoda, erő. Gyerekek, ha itt nem lenne a 10 millióból 10 millió kulturális kreatív, már kialtunk volna. Tehát ez egy kulturális kreativitás, túlélni ezt, ami Magyarországon van. Na és ebből a templomból, tehát ebből a két tartásból, hogy a másikkal úgy működsz együtt, közétek fog szállni az Isten. Ugye Jézus mondja, hogy kette-hárman
összegyűltök a nevemben, én ott vagyok köztetek. Na most ez a nevemben, ez pontos ez, hogy nem ártok a másiknak, és tisztelem őt. És ha megtanuljuk ezt a magatartás formát, akkor közénk száll az Isten. Ha nem tanuljuk meg, nincs az az Isten, ami kihúzza a szarból ezt az országot. Értitek? Figyeljetek, a nyomor, a káosz, az mindig arról szól, hogy változtass. Ez nem egy tragédia, hanem egy lehetőség. És nem kell beszarni, tehát most nem akarok természeti példákat venni, de nézzétek meg, hogy egy magnak mi kell ahhoz, hogy elinduljon, hogy életbe induljon. Elmondjam? Sötétség és nyomás. Ismerős a szitu? És ez ahhoz kell, hogy életnek induljon valami. Tehát ezt azért mondom, mert igenis, a káosz az egy hihetetlen lehetőség. Nem kell félni, a káoszból mindig új rend születik. Mindig új rend születik. Nem kell keresni a káoszt, de nem kell félni tőle. Még egyet szeretnék elmondani, hogy a teremtésnek a legfontosabb természeti törvénye az a forrás törvény. Tehát a forrás törvény az arról szól, hogy minden teremtmény visszatér a forrásához, a teremtőjéhez. Na most ezt azért mondom, mert ha azt akarod, hogy ne kerülj bele a káoszba, ne menj bele a lecsóba, akkor ne csinálj olyat, aminek a következményeként belekerülnél. Amíg Pesten laktam, nekem is zárva volt az autóm, hetente törték föl, stb. Mert az ember ugye ebbe a tömörségbe, ami egy városban van, mindenképpen belekerült disznóságokba, gyakorlatilag nem tud elkerülni. Amióta én tanyán lakom, eleve a házamnak soha nem volt kulcsa. A kocsimnak most sincs bezárva a kocsim. Mert nincs miért zárjam, nem csinálok olyat. Évek óta nem csinálok olyat, hogy visszanyaljon a fagylalt. És ezt javaslom nektek, ez az egyetlen védelem. Nincs ilyen, hogy biztosítás, nincs ilyen, hogy életbiztosítás, nincs ilyen, hogy vagyonbiztosítás. Egy van, hogy nem teremtesz olyat, ami visszajön bumeránként. Tehát ezt azért mondom, mert a lelki szint az együttműködés. Együttműködésből senkit nem zárhatsz ki, ő kizárhatja magát, viszont neked senkit nincs jogot kizárni az együttműködésből. És ez lenne a lényeg, hogy aki ehhez csatlakozik, legyen az zsidó, legyen az cigány, legyen az hottentotta, az jöjjön, de ő döntsön, ne te. Ha te döntesz, az a te karmád, ha ő dönt, az ő karmája. Ilyen egyszerű az élet. És szellemi szint, hát ez a legkeményebb játék. Szellem szintjén pedig a szabadság, a tiszta szabadság, hogy ne korlátozd le magad olyan szinten se, hogy hát miből fogok én állás nélkül meg. Ugye, egy állandóan változó, mozgó világban te állásra törekszel, ugye? Arról nem beszélve, hogy azért próbáld meg elmagyarázni a képzetbeli nagyapádnak, hogy miért kell neked állás. Csak próbáld meg, mert ez hihetetlen, tehát most megint józan paraszti ész, gondoljátok végig, hogy nekiálltok a nagyinak magyarázkodni, hogy hát munkahely, nincs munkahelyem, és akkor a nagyi megkérdezi, hogy nem értelek, most munkád nincs, vagy helyed nincs dolgozni, vagy mi nincs, és akkor mondja, hogy nem munkahely, hát nem értem, az én időmben még ilyen nem volt, fiam, mondd el, mi ez a munkahely. És akkor elmondod neki, tudod, papi, az úgy néz ki, hogy én reggel fölkelek 5 órakor, egy másfél órát beérek a munkahelyemre, ott még elkávézgatok, megiszok egy cigit, utána letolok 8 órát, megint másfél óra hazaérek, stb. És akkor nagyon nem érti a dolgot, és mondja, hogy de fiam, miért kell ez neked? Hát tudod, Nagyi, ott kapom a pénzt. Értem, fiam, és miért van szükséged a pénzre? Hát tudod, hogy vehessek Nike cipőt, tudjam tankolni a kocsimat, új kocsit vegyek, stb. És mondja, hogy fiam, én ezt értem, de ezekre miért van szükséged? És akkor benyomod az aduászt, hogy hát, hogy munkába tudjak járni. És akkor a Nagyi mondja majd, hogy gratulálok, édesfiam, érted? És az a baj, hogy teljesen leszoktattak minket a józan paraszti ész használatáról. Mert az ember körbe rögni ezt az egészet, ami van, ha nem hűítettek volna el ennyire minket. És ez a felelőssége a kötelező oktatásnak. Tehát ha azt akarjátok, hogy tényleg változzon a világ, akkor ahhoz egy teljesen új szemlélet kell. Nem pénzügyi rendszerekről van szó, nem munkahelyekről van szó, erről a három dologra, amit mondtam. És ez a szabadság, ezt gondoljatok, olyan szinten kéne a szabadság, most csak mondok egyetlen példát. Én fizikus vagyok. Arra kondicionáltak kb. 20 éven keresztül, hogy a fénysebességnél nem lehet nagyobb sebességet elérni, pont. Az én életem már úgy fog eltelni, meg ezért a generáció, hogy meg se próbáljuk. Pedig ez a korlát csak a fejünkben van.
Értitek? Tehát ma már pont magyar könyvek cáfolják egyébként az Einstein-féle relativitás elméletet, de csak gondoljatok megint józan parasztész a népmesékre, ugye? Hogy repüljek édes gazdám, mondja a ló, mint a szélvész, ugye mechanikai sebességgel, mint a villám fénysebességgel, vagy mint a gondolat. Erre teremtettek minket, teremtői sebességre. Kigondolom, hogy ott vagyok, és ott vagyok a hold túloldán, ha akarok. De nem fog akarni, mert a lehetőségeim közül ez hiányzik. Kinevelték belőlem. És ez lenne a cél. Kassaival beszélgettem erről a filmről, hogy miért van ekkora sikere. És elmondta a Kassai, hogy nem egy szenzációs film. Jól van megcsinálva, meg használtak drónt, meg egy csomó mindent, de nem egy kirobbanó sikerfilm. Csak egyszerűen azért nézik meg ennyien, mert annyira hiányzik a magyaroknak már, az, hogy ez a két dolog össze legyen kötve a fejébe, egy magyar, és jó, sikeres. Értitek? Erre neveltek minket, nem tudom, emlékeztek el rá, hogy ami magyar, az csak szar lehet az izé már, jaj, mert az magyar, érted? És erre neveltek minket, és itt volt a kabaré, mint főeszköz, ugyebár, tehát megvoltak a médiának az eszközei. Ha tényleg fel akarod venni a harcot ezzel, bár nem kell felvenni a harcot. Tehát ha felveszed a harcot, automatikusan elbuksz. Egyrészt már az ők piacukon vagy, érted? Tehát ha ilyenekkel harcolsz ellenük, hogy média, ha pénzügyi rendszer, stb. Hát a fasorban nem vagy. Hát egy évezredek óta erre kondicionálják őket. Viszont ha azt mondod, hogy én valamiért szeretnék tenni, valamiért szeretnék küzdeni, nem valami ellen, akkor nyerhetsz. És ez a valamiért, ezt elmondtam, az életért, az együttműködésért, a szabad gondolatokért, és akkor tedd hozzá, hogy igen, és a nemzet felemelésért. De a nemzet felemelése az az, hogy legyen végre pozitív dolog az, hogy magyar. Érted?